Főiskola után, ahogy ide kerültem Beszörménybe, és visszakerültem Beszörménybe, egyből sikerült elhelyezkednem a Bocska István gimnáziumban, ahol mai napig is dolgozom. És akkor kezdtem a kosárlabdával foglalkozni, és próbáltam összehozni egy kis csapatot, amivel elindultam. Hát ők már ma 9-esek, és eleinte egy edzéssel indultunk, majd egyre jobb feltételek között a városi sportcsarnokban, majd egyre nagyobb edzésszámmal tudtunk készülni. Túl sok bajnokságban nem szerepeltünk eleinte, tavaly sikerült a debreceni vadkakasok révén az országos kadettkupában elindulnunk. Hát ez rengeteget lendített a csapat játékán, és mai napig is ebben a bajnokságban szereplünk, amely óriási segítséget ad ahhoz, hogy a gimnázium színeit is az országos diákolimpián most már tisztességesebben tudjuk képviselni. Hát most hetente 3-at edzünk a városi sportcsarnokban. Miért pont kosárlabda? Annyi minden más lehet csinálni. Hát én annak idején még a főiskolás évek előtt elkezdtem kosárlabdázni a helyi KTK szakosztályában, és talán már ott is megszereztem ezt a sportágat, de a fő motiváció az Nyíregyházához kötődik, ahol Sallai József, a jelenlegi városi sportiskola vezetője, a Nyíregyházi Városi Sportiskola vezetője kért fel arra, hogy a akkori csapata mellett segédedzőként szerepeljek, és olyan lelkesedést tapasztaltam nála a kosárlabda iránt, hogy ez valahogy átragadt rám is, és azóta imádom ezt a sportágat, és próbálok mindent megtenni azért, hogy egyre nagyobb szinten és magasabb színvonalon játszanak a gyerekek. És ők hogyan fogadták ezt a kezdeményezést jól? Hát az elején ki kellett alakítani ezt a motivációs hátteret, és ez kicsit nehéz volt, mivel nem volt előttük igazán olyan példa, talán a nagy csapat, de velük nem nagyon találkoztak a gyerekek. Úgyhogy hát nem tudom, úgy jött össze, talán én is, és az ő hozzáállásuk is, hogy megmaradt ez a gárda, és nem volt sem olyan probléma, hogy akár azon gondolkoztunk volna, hogy fel is feladjuk, vagy már mi folyamatosan dolgozunk, és most már szinte elválaszthatatlanok ők is a kosárlabdától. Az út elején járnak, ugye? Igen, most indult be egy olyan lehetőségsorozat, amely már eredményekben is megmutatkozhat. Mint említettem, a debreceni vadkakasoknál szerepelünk, mint a B-csoportos utánpótlás kadett korosztálya. És jövőre én nagyon szeretném, hogyha MB2-ben is el tudnának indulni a jobbak a gárdából, és ez már mindenképpen olyan játék lehetőség, amelyet akár a város is most már észre fog venni talán, és a gyerekek is ezt nagyon szerintem élvezni fogják. És mi lehet ennek az útnak a vége, milyen szintre lehet eljutni? Hát én 18 éves korokig gondolkozom a gyerekek pályáján igazából, mert gimnáziumban járnak, és utána főiskolán, egyetemen fognak tovább tanulni, és néhányan hát talán visszakerülhetnek a városba, de ez már nagyon a szerencsén és az ő sorsukon múlik. Úgyhogy én 18 éves korokig szeretném őket versenyeztetni, és addig kihozni belőlük mindent, amit lehetséges, és egy olyan útravalót kapni, és adni nekik, vagy önmaguknak, amit meg tudnak szerezni, hogy akár máshol tovább tudják folytatni ezt a kosárlabdát, egyetemen, főiskolán. A kosárlabda és ez is a főiskolához kötődik, amivel a kosárlabda mellett még ugye el kellett tölteni az időt, és szerencsémre olyan csoporttársaim voltak, akik belevittek egy olyan sportágba, olyan hobbiba, a kerékpározásba, amelyet azóta is művelünk barátaimmal. Az első túránk az egy hatalmas túrával kezdtünk. Ausztria, Svájc és Olaszországba vezetett. 3-an indultunk el erre a túrára, kerékpárral. Hát igazából a fő motiváció az volt, hogy megnézzük ezeket az országokat. Az, hogy mivel megyünk, ez főleg a pénztelenségen múlott, de nem bántuk meg, mivel így mindent láttunk, szép lassan haladtunk. Napi 90-100 kilométereket megtéve jártuk be ezeket az országokat. Hát a szállásaink azok főleg vadkempingben voltak, szintén pénzhiányra vezethető vissza. Érdemes-e ilyen nagy túrával kezdeni? Tehát aki most vág bele, annak lehet ilyet javasolni, vagy inkább kezdje valami egyszerűbben? Hát én mindenkinek javaslom azt, hogy előtte azért legyen valamilyen felkészülési folyamata ennek a programnak. Túl nagy fizikális hátteret nem igényel, de azért szükséges az, hogy ismerkedjünk meg a közlekedéssel, a biciklivel, maga a fenekünk bírja a kerékpározást, és néhány 10-20 kilométeres túra után már bele lehet vágni egy ilyen nagyobb túrába is. A túra folyamán folyamatosan hozzá lehet edződni egy ilyen túrához, az én véleményem ez. És ezt tapasztalatból is tudom, mivel a társaim
közül sokan voltak olyanok a túrákon, akik nem bicikliztek még előtte sosem, és nem volt komolyabb probléma. Egyszer-kétszer volt olyan, hogy kitörte a feneküket a bicikli, másnap egy pici izomláz, de folyamatában ez elmúlik, és utána már első-második nap után már élvezi mindenki ezt a kerékpározási formát. Az egyik társhoz fordulok, aki szinte egyszerre kezdte Tiborral ezt a dolgot. Hol volt még túra, akár Magyarországon belül is? Igen, Tibor barátom egy olyan 7-8 évvel ezelőtt fertőzött meg a kerékpározás és emellett több sport szeretetével. Amit ő említett, azon a túrán ő a csoporttársaival, főiskolás csoporttársaival vett részt. Én 95-96 magasába kapcsolódtam be ebbe a társaságba. A Zemplini biciklitúrát említeném, ahol én először részt vettem, és utána már egyből egy nagy ugrással a legnagyobb biciklitúránkat a horvátországi tengerpart következett, ami egy hatalmas élmény. Mindenkinek tudom javasolni egy kis időt, hogyha tud szakítani, egy nyári 1-2 hetet jelent ez. Van egy megfelelő baráti társasága, nyugodtan vágjon bele, tényleg egy pici előképzettség, annyi szükséges, hogy 10-20-30 kilométereket teker 1-2 hétvégén, és utána nyugodtan el lehet indulni, megfelelő persze előszervezéssel kinézve az útvonalat. Egy nagyon szép túrát lehet akár Magyarországon belül, akár külföldön így megtenni. Milyen felszerelés kell ehhez? Milyen bicikli, milyen ruházat, sátor, főzőeszközök? Gondolom azért ilyeneket kell vinni. Ezt végül is attól függ, hogy milyen csapatban tud elindulni az ember. Nekünk szerencsére egy nagyon jó baráti társaságunk van, akivel tudtunk mindezt megoldani. A bicikli talán az a lényeg, hogy műszakilag biztos legyen. Itt most márkákat nem szeretnék említeni, nem is lényeges, szinte bármilyen kerékpárral el lehet indulni, ami váltós kerékpár, tehát a hegyekben megfelelő körülmények között tudjon az ember mozogni. A felszerelés legfontosabb részei hálózsák, sátor, megfelelő meleg réteges ruházat, és a már egyéni pénztárca kérdése tulajdonképpen az ételek. Azt, hogy mi általában úgy oldottuk meg a dolgot egy nagy bevásárlóközpontban, itthon bevásároltunk konzerveket, és ebből oldottuk meg az étkezést. Az utóbbi túráknál szerencsére már gázfőzővel rendelkezve tudtunk menni, és nagyon jó ételeket tudtunk magunknak készíteni is útközben. Ez alatt a jó néhány év alatt, hiszen 7-8 évről beszélünk, gondolom, hogy történt egy-két olyan esemény, vagy egy-két olyan kalandos epizód, amit esetleg felidéznétek. Hát volt néhány, most hirtelen visszagondolva. Ja igen, volt például egy olyan eseményünk, és egy olyan történet, amikor már megszokva azt, hogy vadkempingezhetünk bátran, Nyugat-Európában ezt nem szokták olyan szigorúan venni. Megálltunk egy ilyen helyen, amit mi teljesen biztonságosnak és szabadnak éreztünk, és elkezdtünk fürödni. Hát a fürdés az nálunk patakokban történt, és kiteregettük a szennyes ruhát, elkezdtünk ebédelni, vagy nem tudom már milyen napszak volt, és egyszer csak megjött a hely tulajdonosa, és teljesen kikelve magából próbálta megmagyarázni nekünk, hogy mi nem vagyunk teljesen normálisak, hogy biciklivel eljöttünk idáig, 2, hogy pont az ő területén próbálunk fürödni és étkezni, de aztán elővéve angol nyelvtudásunkat megpróbáltuk megmagyarázni neki, hogy mi csak éppen itt álltunk meg, és haladunk is tovább, és talán nem lett különösebb problémából. Általában azért nem ez a fogadtatás, ugye? Tehát jó szemmel nézik külföldön a bicikliseket. Igen, hát először is megmosolyognak bennünket, és nem tudják elképzelni azt, hogy miért biciklivel jövünk ide, és miért nem autóval, és onnan kerékpározunk tovább. Hát ez az anyagi háttér itt meghatározó, de nagyon szívélyesen. Én azt tapasztaltam az utak során, hogy akár bevásárlásnál, hogyha piacon vagy bármi olyan helyen vásároltunk, ahol kötetlenebbek voltak a feltételek, akkor akár még ajándékot is kaptunk az eladótól, hogyha megtudta, vagy látta rajtunk végül is, és utána, ha elmeséltük, hogy honnan jöttünk, akkor ő ezt nagyon pozitívan vette, és további jó utat, és kis ajándékot is adott az útra. Mi a legközelebbi úti cél? Vannak-e tervek, vagy ez teljesen spontán módon alakul ki majd a nyár közelettével? Hát nagyon szeretnénk tervezni előre, de most már, hogy dolgozunk mindannyian szinte, ez nagyon befolyásolja, és utolsó pillanatokra marad sajnos a tervezés. Hát több terv is van még így a levegőben, valamelyiket majd megpróbáljuk realizálni. Mire gondolok? Szerettünk volna elmenni már régebben, akár Törökország vagy Görögország irányába, csak a nagy meleg visszatart bennünket a nyáron, de máskor, mivel nem érünk rá, így nem igazán tudjuk ezt megvalósítani. Hát a szokásos útvonalak azok még mindig fönt állnak, Ausztria, Svájc iránya, nem tudom még, hogy pontosan mi lesz a következő. Egy gyerekkori álomnak tavaly sikerült megvalósulnia? Hát igen, gyerekkorom óta szerettem volna eljutni Kanadába.
azon belül a Sziklás hegység volt az, ami így a filmekben, indián filmekben igazán előttem volt, és ezt tavaly sikerült megvalósítani júliusban. Egy volt tanítványom segítségével, aki ma is kint él Kanadában, ő látott vendégül kint, Edmonton városában, és innen utaztunk el a Sziklás hegységbe, ahol több napot töltöttünk el túrázással, sátrazással, és így végül is sikerült fotókat és élményeket szereznem Kanadáról. Hogyha összefoglalhatjuk akkor, hogy mi kell ahhoz, hogy valaki elinduljon, akkor gyakorlatilag igazából csak kedv és a pszichikai gátat legyőzni. Igen, hát ezen kívül még esetleg egy bicikli, ami nem elhanyagolható szempont, de ma már azt hiszem, hogy ez megoldható, és nem akkora probléma, hogy ezt ne lehessen áthidalni. És igen, amit mondtál, ez a pszichikai gát. Nagyon sok ember azt képzeli, hogy kerékpárral, csak ha Debrecen-Böszörmény távolságot gondolunk, mert mindig autóval és busszal közlekedünk, megoldható. Tehát aki egyszer elindul, az utána már érezni fogja azt, hogy nem akkora távolságok ezek. Persze kell hozzá társ, és így már teljesen másképp telik az idő, de nem, egyszer el kell indulni, és utána mindenki ezt meg fogja érezni, hogy megoldható.